Sziasztok, Mihály Gyöngyvér vagyok a Női Vállalkozók Napjától, és egy azt hiszem kicsit rendhagyó témát hoztam nektek, de olyan téma, ami engem is nagyon izgat, ugyanis a korai arcápolásról fogunk egy kicsit beszélni, és a beszélgető társam pedig nem más, mint Kis Dorottya Zsóka, aki Key Beauty Trend szakértő, azaz a korai márkákkal foglalkozik, ennek a szépségápolásnak a felkutatásával, illetve a Skin Expresso-nak a megálmodója, megalapítója. De hát ugye beszélgettünk egy kicsit az adás előtt, és ugye te egy teljesen más területen indultál el, hogyha karrieredet nézzük. Hogyan jutottál el addig, hogy megtestesüljön ez egy vállalkozásban? Sziasztok! Köszönöm a meghívást, és örülök, hogy itt lehetek. Igen, a Skin Expresso egy abszolút szerelemvállalkozás és önkifejezés számomra. Nekem informatika és marketing hátterem van, most már több mint 15 éve ezzel a területtel foglalkozom, és a Skin Expresso-t a kulisszák mögött most már lassan 2 éve kezdtem el fejleszteni és kiépíteni, hogy honnan és hova is visz ez a felfedezés, ez a kaland. Nagy rajongója vagyok a koreai szépségápolásnak, most már hosszú évek óta. Ez egészen a fiatal koromra visszavezethetően, majd egy külföldi, majdnem 9 éves írországi tartózkodásom során is kiforrott az a vonal, hogy a szépségápolás, a különböző termékek hogyan hatnak az én bőrömre, az én közérzetemre, és így egyre közelebb éreztem magamhoz ezt a vonalat. A másik nagy hobbim, vagy érdeklődési köröm a különböző kultúrák felfedezése, utazás, tényleg a felfedezés öröme, és különösen a dél-koreai kultúrához én nagyon vonzódom, így a külföldi útjaim során ötvözve és keresztezve a hasznosat, az élménnyel, a szeretettel, így egyre jobban kirajzolódott az, hogy Dél-Koreában hogyan is néz ki a szépségápolás, milyen formái vannak, hogyan épül be ez a mindennapokba, és ezt szerettem volna én is egy kicsit átjárhatóbban, emészthetőbben felölelni, és létrehozni a Skin Expresso-t és a vállalkozásomat immáron itt Közép-Európában. Azt gondolom, hogyha az ázsiaiakra gondolunk, akkor a legtöbben azt mondják, illetve én is ezt látom mindig, hogy sokszor a hölgyeken, a nőkön nem tudjuk megkülönböztetni, hogy a testvére vagy az anyukája, mert hogy annyira fiatalos tényleg mindenki, hogy azt gondoljuk, hogy ez a csörgedezik már a vérükben. Viszont hogyan alakult ki náluk ez? Hiszen azt gondolom, hogy ez nem csak genetika. Abszolút. Ez egy egészen tudatos történet, főleg Ázsiában. Inkább a preventatív vonal az, ami erős, ebben különbözteti meg az európai szemléletrendszertől, ahogy kölcsösen ragaszkodunk egy termékhez, és azonnal várjuk a lehengerlő hatékonyságát egy-egy terméknek, míg Ázsiában és különösen Dél-Koreában, ahol létrejöttek a több lépcsős arcápolási rutinok, különböző lépcsőben, folyamatokban, formulákban, célzottan, preventatív fókuszban, saját tudatosan, hogy milyen bőrtípussal rendelkezik az adott személy és illető, milyen bőrproblémákat akar megelőzni, kiküszöbölni, vagy hatóanyagokkal javítani, úgy tudatosan építik be a mindennapjaikban ezeket a termékeket, és nemtől, kortól függetlenül egészen tudatosan már fiatalkorban kezdődik ez a fókusz. Uh-huh. És te, amikor kimentél, akkor hogyan ismerkedtél meg ezekkel a márkákkal? Tehát, ha most ugye a magyarországi példát veszem alapul, ugye valaki terméket keres, akkor bemegy valamelyik drogériába, megnézi, hogy melyik szimpatikus, és akkor leveszi, vagy te kint, egyfelől van-e kint ilyen, másfelől meg te hogyan találod meg azokat, akikre azt gondolod, hogy na, ezt érdemes behozni? Ez is egy érdekes útja volt annak, ahogy én megismerkedtem egyre több termékkel és egyre több textúrával, hatóanyaggal. Pusztán már csak általános útjaim során megismerkedtem a kinti drogériákkal, a felhozatallal, és szembesültem vele, hogy ez brutális, ami itt van. Tényleg nagyon-nagyon sok változatos márkák,
sok hatóanyag, és tényleg egy ilyen 360 fokos megoldást nyújtanak mindenki számára, és ez nagyon-nagyon megtetszett, és nagyon szerettem volna ezt az élményt így hazahozni. És én emlékszem annó útjaim után a barátaimmal, a családommal megosztottam ezeket a kencéket, krémeket, és az volt a visszacsatolás, hogy ez fú, milyen izgalmas, tök jó ez a felfedezés öröme. És talán így kezdtem el bele menni ebbe a témába, és utána szembesültem azzal, hogy nagyon szuper szakmai kiállítások, expók vannak az iparágnak különösen, ahol kifejezetten meghívással is lehet részt venni, és ezek a fórumok esélyt és lehetőséget adnak mindenkinek, a vállalkozásoknak, a cégeknek, a márkáknak, hogy közösen gondolkodjanak, közösen felfedezzenek, bemutathassák az újdonságokat, hogy mi várható, különböző mikro-makro trendek, mi az, ami irányt mutat, és újdonság az iparágban. Úgyhogy később ezekre is ellátogattam, most már aktívan hívnak ezekre a szervezett találkozókra, mint szakértő, és mint a SkinExpresso vezetője, úgyhogy ilyen folyamatként éltem én is meg, hogy felfedeztem azt az utat, hogy mik azok a helyzetek, ahol én találkozhatok a szakértőkkel, és tényleg a márkákkal, hogy akik így a kulisszák mögött építik a trendeket, és fedezik fel az újabbnál újabb összetevőket és hatóanyagokat. Ezt hogy kell elképzelni? Ezek javarészt kisebb vagy nagyobb márkák, akiket te megfogsz, te ugye ezeken az expókon felkutatsz? Nagyon változatos a portfólió és a paletta. Ezek a rendezvények mindenkinek lehetőséget biztosítanak arra, hogy megmutassák magukat, hogy bemutassák, hogyan forradalmasítják a szépségipart egy-egy termékkel, egy-egy felfedezéssel. Úgyhogy ez is változó. Tényleg pár lépcsős rendszerben gondolkodunk, amikor megnézzük, hogy milyen márkákat szeretnénk megismerni, milyen termékeket szeretnénk elhozni. Egyrészről megismerve a márkák motivációját, a mögöttük álló sztorit, embereket kihozta létre, miért. Szerintem ez egy nagyon izgi dolog. A másik szempont a biztonság, a csúcsminőség, hogy olyan termékeket hozzunk, amik tényleg hozzák a 150%-ot, és megbízható, és ad valami extrát, egy új formula, egy új hatóanyag. Úgyhogy talán ezek a legfontosabb dolgok, amiket így nézünk, azokkal a márkákkal, amikkel dolgozunk. Nyilván vannak nagyon pici manufaktúrás és nagyon érdekes sztorik, és vannak a nagyobb cégek, akik nagyobb infrastruktúrával rendelkeznek, de általánosságban a kérdésedre válaszolva, inkább a kisebb középvállalkozások azok, amik megfognak, és ott történnek izgalmas dolgok és újítások. Azért azt gondolom, hogy egy ilyen márkát itt Magyarországon meg edukálni a piacot, behozni, ez azért egy elég nagy kihívás. Neked mi volt a tapasztalatod kezdő vállalkozóként, amikor ugye úgy döntöttél, hogy oké, akkor most váltani fogok, és megvalósítom ezt a szerelem projektet, és ezzel fogok foglalkozni? Nagyon változatos az, ilyen hullámvasúton mentem keresztül. Egyrészről egy nagyon telített piacról beszélünk, hogyha megnézzük a social médiát, akkor vannak a virális trendek, termékek, amik általánosságban a legtöbb webshop kínálatában szerepelnek. Ez egy ilyen biztonsági hálónak tekinthető a K-beauty világában, és az egy kulcsfontosságú kérdés, hogy ha valamilyen újdonságot hozunk és próbálunk megmutatni, az tényleg eljusson a közönséghez, megismerjék, tudjanak vele azonosulni. Úgyhogy ez egy nagyon fontos aspektusa, főleg, hogyha a kisebb cégekkel dolgozunk, nem egy nagy kereskedés katalógusából választjuk ki az adott termékportfóliót, hanem a személyes kapcsolat miatt kicsit komplexebb, kicsit időigényesebb az, hogy hogyan jutnak el a fantasztikus termékek a vásárlókig. Tehát akkor az egyik
ami talán egy kihívás volt, az a logisztika. Volt-e még olyan terület, aminél azt érezted, hogy kihívás így kezdőként? Szerintem nagyon sok kezdővállalkozó fog ezzel azonosulni, hogy megálmodtuk azt, hogy mivel szeretnénk foglalkozni, és mi az, amivel értéket tudunk létrehozni és átadni. Viszont a valóság az, hogy ennél sokkal több sapkát viselünk, és sokkal több szerepkörben kell érvényesülnünk, és itt igen, a Skin Expresso egyik mottója az, hogy tépd, szagold, kend, hogy merjünk kísérletezni, vágjunk bele, fedezzük fel a dolgokat, még akkor is, hogyha nem vagyunk komfortosak azzal, amit csinálunk, vagy nincsen benne még tapasztalatunk, akkor is merjünk tovább menni vele. Izgalmas ez az összehasonlítás, hogy egyébként vállalkozóként is így van, hogy ki kell tapasztalni, meg kell nézni, hogy mi működik, mi nem működik, mivel vagyok önazonos, abban az irányba elmenni, és hát akkor a bőrápolás terén is ugye mindenkinek ezt magának kell kitapasztalnia. Hogy működik nálatok, hiszen ha most megnézzük egy laikusként, egy átlagvásárló, aki bemegy egy boltba, ugye ott, ha nem ismeri az összetevőket, az alapanyagokat, akkor legtöbbször címke, tehát hogy a borító külsőségek alapján fog valószínűleg hozzányúlni valami termékhez. Én azt gondolom, hogy ez főleg kérdés egy olyan terméknél, amit ugye egyáltalán nem ismerünk, és teljesen új, hiszen soha nem is hallhattunk róla. Ebben az esetben talán még inkább fontos szerintem az a fajta segítség, hogy akkor hogyan is induljak el, de ezt hogy építitek be a vállalkozásba? Igen, abszolút. Az edukációnak nagyon fontos szerepe van, nem csak a márkák megismertetésében, hanem hogy egy-egy összetevő, vagy egy-egy terméktípus hogyan illeszthető be a vásárlók mindennapjaiba, vagy arcápolási rutinjába. Úgyhogy létrehoztunk a Skin Expresso-n egy rutin illesztés nevezetű szekciót, ahol kifejezetten próbálunk segítséget nyújtani, hogy kiknek ajánlunk egy-egy terméket, mi a működési mechanizmus, mik a főbb összetevők, hogyan hatnak, mire jók. Egy kicsit így edukatívabbá tenni, irányt mutatni, eligazodni az információ áradatban, amikor szinte már azt érezhetné az ember, hogy fel kell vennie a vegyészköpenyt, meg pipettákkal kell játszadoznia, hogy levegyen egy krémet a polcról, miközben, hogyha tudatosan választunk, kicsit utána olvasunk, akkor elég könnyen össze fogjuk tudni, és megtalálni a számunkra illeszkedő kozmetikumokat. Veletek ugye fogunk találkozni a női vállalkozók napján is, illetve nem csak én, hanem a résztvevők is, hiszen standal kint lesztek. Készültök-e nekünk izgalmas dolgokkal, hiszen ha már a mottótok is ezt mutatja, hogy kend, tépd és szagol, talán, mint hogyha ezt mondtad volna, hogyha megpróbálom így visszamondani, hogy tudunk-e majd ebből egy kicsi ízelítőt kapni? Nagyon várjuk a kiállítást, nagyon sok izgalommal és érdekességgel készülünk. Természetesen lesz arra lehetőség, hogy saját bőrön tapasztaljuk meg, az érzékeinkre hatva, tapogassuk a textúrákat, az illatokat bemutassuk a látogatóknak, úgyhogy abszolút érdemes meglátogatni a standunkat, nagyon sok érdekességgel készülünk. Én arra kíváncsi lennék még egyébként, így, hogy a hosszú távú víziód, az mi? Hol képzeled el ezt a céget, mondjuk egy 3 éven belül? Nagyon sokat gondolkoztunk, hogy mi az az életérzés, amit le tudunk írni a tépd, szagold, kend mottóval, vagy hogy éld meg a bőröd szabadságát, szabadítsd fel a bőrödet tudatos bőrápolással, és talán azért is vonzódom én a koreai szépségápolási rutinhoz, több lépcsős tervezet, és én, mint személyes életben is, az életben, mindennapokban ilyen vagyok, hogy listát írok, és kitűzök magam elé célokat, hogy mit szeretnénk elérni. Az egyik fő célunk mindig is ez volt a Skin Expresso-val, hogy a felfedezés örömét el tudjuk hozni a vásárlóknak, ki tudjanak próbálni olyan hatóanyagokat, technológiákat, termékeket, amik nem feltétlenül elérhetőek még Európában. Úgyhogy ez az egyik ilyen fő motivációnk,
és a célunk, egy kicsit bújtatva az én történetemet így az informatikával, manapság az AI, a mesterséges intelligencia elkerülhetetlen és kikerülhetetlen, bármelyik iparágról beszélünk, a szépségipar sem kivétel, úgyhogy nagyon izgalmas dolgokat látok kibontakozni. Hogyan lehet az AI-t ezzel összefüggésbe hozni, hiszen tényleg azt gondolom, hogy ma már mindenhol ott van, és hogyha vállalkozóként belegondolunk, hogy mennyire sok területen tudjuk használni, akkor gyakorlatilag mindenhol lehet, de engem nagyon kíváncsivá tett, hogy hogyan lehet ezt a szépségápolással összehozni. Nagyon, nagyon nagy hangsúlyt fektet most a szépségipar arra, hogy személyessé varázsolják a termékeket, hogy tényleg személyre szabott legyen, az igényeknek megfelelően a legnagyobb százalékban. Ez az egyik része. A másik fontos tényező az, hogy magunk tudjuk felfedezni és analizálni a saját bőrünk igényeit az adott pillanatban. És akkor erre gondolom megoldást is tud nekünk kínálni, hogy mivel kezdjük el. Ennek az irányvonalnak az egyik meghatározó része, hogy segíti a végfelhasználót abban, hogy kiválassza, és saját magára az igényeire formálja a különböző termékeket és a rutint. Úgyhogy egy egészen kezdő arcápolási rutint építő felhasználó is, vagy egy pro vásárló, aki újabbnál újabb dolgokat szeretne beépíteni a rutinjába, neki is segíti a választást. Izgalmas, hogy ezzel is hogyan lehet majd fejlődni együtt, hiszen ha most csak belegondolok, hogy már a ruhákat is fel lehet próbálni, mennyire izgalmas, hogy a bőrünket is majd fogjuk tudni ezzel, hát ezt beépítve ezt a rutinba, ezzel fogjuk tudni ugye a bőrünket ápolni, hogy minél fiatalabbak legyünk. És hát szerintem ez nagyon izgalmas, hogy testközelből megnézhetjük azt, hogy ez a koreai beauty, ez hogyan tudja a mi életünket sokkal jobbá tenni, hiszen azért, ha csak rád nézünk, hát azt gondolom, hogy te abszolút hiteles arca vagy ennek az egésznek, hiszen csak rád kell nézni, és nagyjából egy 10-15 évet letagadhatsz. Tehát, hogy látni az, hogy tényleg hatásosak ezek a dolgok, és hogy mi ezt testközelből megtapasztalhatjuk, hiszen ez nagyon ritka szerintem, hogy egy ilyen különleges, mint egy koreai márkákat meg lehet nézni. Ez azt gondolom, hogy nagyon, nagyon egyedi, úgyhogy én kifejezetten örülök, hogy ott lesztek a rendezvényen, és veletek is lehet találni. Az meg külön extra, hogy ki is lehet ezeket majd próbálni, mert hát azt gondolom, hogy ez a legjobb lehetőségünk arra, hogy megnézzük ennek a különleges nemzetiségnek, hogy hogyan viselkednek ők, hogyan tudták ezt az életük részévé már tényleg csecsemőkortól beépíteni, és az, hogy hogyan tudjuk ezt saját magunkra alkalmazni, hát ez tényleg nagyon különleges. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltál, hogy eljöttél hozzánk. Van-e bármilyen olyan útravaló érdekesség, amit most még itt megosztanál a nézőkkel? Nagyon köszönöm a meghívást, és nagyon várjuk a kiállítást is, és mindenkivel szeretnénk találkozni. Csak arra szeretnék mindenkit ösztönözni, hogy tényleg éljen a felfedezés örömével, merjen nekivágni dolgoknak, belevágni dolgoknak, még hogyha vannak fenntartásai is, csak bátran próbáljon minél több dolgot kipróbálni, és a felfedezés örömével élni. Hát köszönöm, hogy itt voltál, és hát nektek pedig nagyon javaslom, hogy látogassátok meg a Skin Expresso-nak a standját, és ezekkel az izgalmas dolgokkal megismerkedhessetek testközelből. Hamarosan találkozunk veled is, és remélem, hogy minél több nézővel is. Köszönöm szépen, és mi is nagyon várjuk a kiállítást. Sziasztok! Sziasztok!